to our very first triple tablet giveaway drawing. We've got a Montage translating in Russian and Brigitte translating in Hungarian. Hungarian, that's right. So, translate. Здравствуйте, уважаемые партнеры. Мы приветствуем вас на нашем первом розыгрыше планшета. С нами здесь Бригитта, она будет помогать переводить нашу встречу на венгерский язык. И меня зовут Амантач, я буду помогать переводить встречу на русский языk. Sziasztok! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket! Hallottok minket? Ezen a sorsoláson most. Itt van velünk természetesen Mr. Bart, aki tartja a sorsolást. És igen, úgy hallom, hogy mindenki hall. I'm asking my people, they say they can hear me. They're saying they're hearing me. My people say 5-5, everyone says they're hearing me. Yes. Okay. Tehát az Amantouch fordít nektek oroszra, és én meg természetesen magyarra. My people say they can hear me. All right, are we ready? I'm ready. Okay, I'm ready. We are here to announce our triple tablet giveaway winners. Итак, мы сейчас собираемся объявить имя победителя по одной из категорий. Tehát most kisorsoljuk majd nektek ennek az első táblagép nyereményjátékunknak. Our first winner, the top enroller for last week for this period is Vladimir Svetsolatsev from the Ukraine. Поздравляем! Наш победитель зарегистрировал больше всего премиум пакетов на этой неделе из Украины. Владимир Святославцев. Поздравляем, Владимир! Vladimir Svetoslav. Tehát aki az elmúlt héten a legtöbb új csatlakozó partnert hozta, Vladislav Ukrajnából, gratulálunk neki! Vladimir, with 5 premium enrollments, we won a Samsung tablet. We have to get a tablet. Поздравляем вас! Вы партнер, который зарегистрировал более 5 регистраций сделали. Поздравляем вас и вы получаете ваш приз. And with that, Brigitte. Gratulálunk Vladimirnak, aki a heti 5 csatlakozó partnert hozott, tehát ő csatlakoztatta ezen az elmúlt héten a legtöbb új prémium partner, és ő nyert ezáltal egy Samsung táblagépet, amelyet mindjárt megmutatunk nektek. For the drawing, for what you have been waiting for, the weekly drawing for this tablet. Well, maybe not this tablet, like it. Drum roll. Следующая категория. Вот, Владимир, извините, вот планшет, который вы выиграли. Это Samsung Galaxy Note. Нет? Samsung Galaxy Note. Да. Top of the line. Поздравляем. Okay. Tehát most kisorsoljuk akkor majd azt a személyt, aki megnyeri ezt a táblagépet, illetve nem pontosan ezt a gépet, de ezt a táblagépet, de egy hasonló ilyet, és azt a személyt fogjuk akkor most kisorsolni, annak a nevét, aki a heti nyertesünk lesz ezen a héten. Now, everyone who enrolled a premium product package in the last week is in this drawing right here. Вторая категория – это один билет получает на розыгрыш каждый партнер, который сделает хотя бы одну регистрацию. Чем больше регистраций, тем больше шансов на выигрыш. И вот наши победители этой недели. Tehát minden olyan személynek a neve, aki múlt hét folyamán csatlakoztatott legalább egy prémium partnert, ahogy ígértük, az ő neve belekerült ebbe a gömbbe, és most bárki fogja sorsolni, hogy ki lesz az a személy, aki szintén nyer egy táblagépet. All right, now for our winner, here we go. Drum roll, please. Me? Yeah. You want me to do it? Okay.
The winner of the chance to win this tablet in this drawing, here У goes. всех была одинаковая возможность выигрыша. Tehát mindenkinek ugye hasonlóan ugyanolyan az esély arra, hogy nyerjen, és most akkor mindjárt meglátjuk, hogy ki lesz a győztes. And the winner is И вот он победитель. És akkor a nyertes... from Russia, Irina Drugova. Ирина Другова, Россия. Irina Поздравляем! Drugova. Irina Drugova Oroszországból, aki megnyerte. Ирина Другова, наш победитель. Поздравляем! Woohoo! Congratulations, Irina. If you are there, go ahead and chat in on the line. We're looking at the monitor here. Ирина, мы смотрим Very на чатовый бокс. exciting. Пожалуйста, если вы нам, что вы здесь. Tehát gratulálunk Irinának, és hogyha Irina ott van a chaten, akkor kérjük őt, hogy feltétlen írjon be most ide a chatre, hadd lássuk, figyeljük, ahogy jeleztek nekünk a chaten. Gratulálunk neki. Ирина. Again, all of these tablets for each of these drawings will be awarded at the end of the year, but we will be posting Irina's name on the blog as well as our social media. Также вы получите список победителей, то есть мы будем выставлять список победителей на нашем блоге, наш blog. Tehát addig is, amíg eljutatjuk majd Irinához, a nyereményét természetesen megtaláljátok majd a blog oldalunkon, ahol folyamatosan közzétesszük a nyertes. All right, so that is extremely exciting. Today we've given away already two tablets. Сегодня нам посчастливилось подарить наши 2 планшета. Tehát most ezen a mai napon már ugye 2 darab táblagépet kiosztottunk. Now, we have more exciting announcements. That's our drawing for today. We've announced our 2 winners, but we have some very exciting announcements to give you in preparation for next week's Leadership Summit. И это не все на сегодняшний день. Мы хотели бы еще сделать... És ahogy ígértük, további hírekkel jött, tehát egy további hírt szerettünk volna számotokra podcaston. So here's what we're going. We are seeing today, effective today. С сегодняшнего дня прямо объявляем о создании нового пула в 5% по отправке видеосообщений. Tehát bevezetünk a mai naptól egy újfajta pool részesedési lehetőséget. Ennek a részleteit fogjuk most elmondani. Tehát ez a mai naptól lesz érvényben ez a video email pool. This is going to add cash to this triple tablet giveaway. We'll be doing this from now until the end of the year on a weekly basis. Этот промоушен начинается тоже, он будет еженедельным и продолжаться с сегодняшнего года, который позволит всем нашим партнерам получить дополнительные денежные sredства. És ennek az extra akciónak a keretében az év végéig extra készpénzhez lehet majd jutni. Tehát mindjárt elmondjuk a részleteket, hogy pontosan hogyan ez a táblagép nyeremény akció kiegészítése hamarosan, tehát meg tudjátok majd, hogy mik a részletei, hogyan lehet ebből a poolból részesülni. What we're going to do. We're going to award you a share in this pool, which will be made up of 5% of global revenues each and every week. Состоять из 5%, и он будет состоять из глобального дохода компании. Те, кто попадают в этот пул, будут получать акции. Az akció keretében a cégnek az értékesítéséből lehet majd ismét készpénzhez jutni, tehát készpénz részesedéshez jutni. 5%-a kerül majd ennek a video email bónuszpool részesedésnek a részeként kiosztása. We're going to give you 1 share in the pool for every unique video email you send out each and every week. That's it. 1 unique video email per day. You can earn a share in this pool. Еженедельно вы можете отправлять видеосообщение. Это видеосообщение должно быть уникальным, записанным, новым. И отправляя еженедельно
эти видеосообщения до конца года, вы можете зарабатывать акции в этом пуле. Minden egyes kiküldött videó, e-mail után szerzel majd egy részesedést ebben a poolban. Fontos, hogy ezek egyedülálló videó, tehát egyéni videó, e-mailek legyenek, nem lehet őket majd többször kiküldeni. De minden egyes kiküldött videó, e-mail után szerzel majd egy részesedést a poolból. We also will be adding multipliers, so you can earn up to 7 shares just by sending a unique video email each and every week. We're adding multipliers, so you can earn 1 share every day a week by sending a unique video email without missing a day. Without missing a day. Well, yeah, you can miss a day. But you'll earn a share in the pool for every video email you send, 1 per day per week. 1 share per day per week? Yep. Okay. So 7 shares in a week. В этом пуле вы можете заработать по одному поинту, одному баллу за день, независимо от того, сколько вы отправляете видеосообщений, в течение одного дня вы можете получить только 1 балл. Tehát minden nap egyetlen egy részesedést lehet szerezni egy kiküldött videó e-mailért. I'm sorry, I'm confused. I lost it. So one video. Yeah, we will post the rules on the blog for everybody to understand. We will multiply the number of shares that you have by 10 if you enroll a premium product package, or a professional product package. Все дополнительные и более подробные детали мы обязательно выставим на нашем блоге, вы сможете ознакомиться. А сейчас просто маленькие детали этого промоушена. Вы сможете приумножить баллы в 10 раз. Tehát majd a pontos részleteket felmondjuk a blog oldalunkon, megtaláljátok ott hamarosan részleteket, egy kicsit most összezavarodtunk itt a fordításban, több mindenre próbáltuk figyelni. Tehát elmondjuk a részleteket, meglátjátok hamarosan pontosan, hogy mik lesznek a szabályok. Also, if you're consistent and send a video email each and every day, we will double your shares. For example, if you send one every day of the week for 7, we will double that to 14. Например, если вы не пропускаете ни одного дня в течение недели, промоушен недели, скажем, 7 дней в неделю, вы отправляете 7 уникальных видеосообщений, то в конце недели мы эти баллы, которые заработали вы в tечение этой недели, удвоим, и вы получите не 7, а 14 баллов. Tehát már arra is lehetőség lesz majd, hogy mi megduplázzuk ezeket a pontokat neked, hogy ha kiküldesz videó e-maileket, és ennek következtében feliratkozik majd egy új személy, akkor ezáltal megtiszterezzük neked a pontjaidat. So this means that you can share in the global profits, the global revenues of iWowWee each and every week with this cash bonus, with a maximum of 140 shares in this pool. Вы можете получить максимальное количество баллов в этом пуле. Это будет максимальное количество 140 баллов. Вы можете их заработать. И у вас будет возможность получить акцию в этом пуле, 5% пуле по отправке видеосообщений. Начало сегодняшнего дня. It's very hard. In Russian, I don't. You can't think. So a maximum of 140 per week you can share in the profits, the revenues of the company. Okay. Elnézést, csak miután az Amantas már oroszra fordít, elég nehéz követni, hogy előtte mit mondta magyarra. Tehát az volt a lényege a dolognak, hogy ismét ugye a cég bevételéből lehet, és hát még egyszer majd elmondjuk a részleteit pontosan ennek. So, again, the rules will be posted on the blog today. You are the first. Мы с вами поделиться именно сегодня, когда мы поздравляли наших победителей. Még egyszer, tehát a szabályokat hamarosan felrakjuk még a mai nap folyamán a blogra, úgyhogy ti lesztek az elsők, akik ezt meglátjátok majd ott. So, that's not the only announcement we have today. И это тоже не все. És ez még mindig nem az egyetlen hír számotokra ma. Next week's drawing will be on Thursday at 9 a.m.
На следующей неделе мы будем проводить розыгрыш в четверг в времени США. A következő sorsolást jövő héten csütörtökön fogjuk tartani, reggel 9 órakor. It will be the kickoff to our Leadership Summit, which will start next Thursday and run through next Saturday. Вы знаете, у нас начинается саммит для лидеров, начиная следующий. Это будет очень приятно, если мы сможем в этот же день поздравить наших победителей и начать наш день с лидерами. Tehát ezzel kezdjük majd a jövő heti Eagle Club vezetői találkozónkat, amelyet jövő héten csütörtök, péntek, szombat, vasárnap tartunk, és ezzel a sorsolással fogjuk akkor ezt megnyitni. As part of the Eagle Club, we'll be announcing some really huge things like a revised website, a more focused website, and a new product strategy. Также мы объявим о нашем, мы сейчас немножко уходим вперед, но хотели бы предоставить вам кое-какую информацию, а также у нас будут новые продукты. Tehát ezen a vezetői találkozón majd fontos bejelentéseink lesznek, új termék stratégiáról fogunk beszélni, arról is lesz szó, illetve új weboldalunk lesz, majd ezt is meglátjátok. Tehát ezeket a híreket és hasonló dolgokat fogunk majd ezen a vezetői találkozón bejelenteni. This new product strategy will give you more value and more flexibility in offering the iWowWeave video communication suite. Также мы предоставляем новую стратегию по продажам и по группировка продуктов, группы продуктов, которая предоставит всем вам, партнерам и нам возможность предоставлять эти продукты всем желающим по их необходимости. Ennek az új stratégiának, amelyet most itt néhány szóban említettünk, a lényege az lesz majd, hogy miként lehet a termékértékesítésre összpontosítani jobban, tehát ez lesz majd az egyik olyan fontos téma, amiről szó lesz. But this week will be your last chance. In effect, the price of the product package next Thursday will go up. So this will be your last week to enroll someone under the old product pricing and save them some money. They will be grandfathered in, so get busy and make your enrollments this week before next Thursday. Также мы хотим предоставить информацию всем желающим. То есть со следующей недели у нас будут новые продукты по новым ценам, поэтому всем желающим, кто хотел бы получить текущую цену, просим зарегистрироваться не позднее этой недели, до конца текущей недели, потому что со следующей уже будут новые цены. Tehát még egy nagyon fontos dolog, hogy a jövő héttől majd a vezetői találkozó után is lesz, úgy lássatok munkához ezen a héten még a találkozó idejéig, a találkozó kezdetéig, és iratkoztassatok fel minél több lehetséges partnert, mert még most él ez a jelenlegi ár, amelyen most lehet csatlakozni, tehát változás lesz az árban a jövő hét, tehát a találkozó utántól. Mindenképpen használjátok ki ezt a lehetőséget, hogy most még jelenlegi árról lehet csatlakozni. So, be looking for details on the blog, but get busy and enroll this week so that all your new enrollments will be able to take advantage of the existing pricing before the price goes up. Tehát még egyszer, feltétlen használjátok ki, hogy mielőtt áremelkedés történik, ezelőtt feltétlen csatlakoztassatok partnereket, és figyeljetek minden hírünket a blogon. Montage. Just pay attention to the blog, all the rules and all the details. Подробных деталей посещайте наш блог, мы выставим все в подробных деталях, все условия нашего пула, наших новых промоушенов и всего, что мы сегодня говорили. Now, I just saw Bill Starkey walk by. He wasn't going to be part of today's announcement, but when he heard about this, he said, "I got to stop in and say hi to." Сейчас практически схватили Билла. Он должен был, в принципе, участвовать на нашей встрече, но так как получилось, что мы его смогли схватить и привести, мы даем ему слово.
És itt van most velünk Mr. Bill Starkey, aki eredetileg nem volt betervezve, hogy részt vesz ezen a találkozón, vagyis ezen a sorsoláson, de épp itt az iroda ajtónk előtt, úgyhogy Bart meglátta őt és szólt neki, hogy feltétlen jöjjön be, és szóljon hozzátok néhány szót. Well, I am. You need to translate that at all? Just want to start off by saying hello to everyone. Хотел с вами поздороваться. Всем приветствую всех. And I was really excited when I saw the Irina on this tablet. That's really exciting. Поздравляю Ирину Другову. Я очень обрадовался за то, что сейчас буквально получил и посмотрел на победителя. Well, I'm going to. Oh yes, sure. Yeah. Tehát természetesen nagyon örülök annak, hogy Irina Drugova megnyerte ezt az első táblagépünket. Well, this is getting the start. This is the end of the first week, our first week's drawing. And we have 11 weeks left. Сейчас подошла к концу только первая неделя. У нас еще остались до конца года 11 недель. Tehát ez volt a legelső ilyen sorsolásunk, és még további 11 hét van hátra, amikor nyereményeket lehet majd, tehát részt lehet venni, és nyerni lehet ebben a nyereményjátékban. When I talk to the staff here at the office about our affiliates and our partners in the field, I'm always discussing, have our people made the money they wanted to make this year? Когда я собираюсь с моими работниками, с моей командой, я всегда спрашиваю, скажите, смогли ли все партнеры, которые работают в компании, в нашей компании, заработать то количество денежных средств, которые они хотели бы? Akármikor, amikor arról esik szó itt a cégen belül, hogy milyen volt az elmúlt év, hogyan teljesítettek a partnereink, mindig az első gondolatom, hogy vajon elegendő pénzt kerestek-e a partnerek, elégedettek-e. So this, I only have one focus in my life right now, and that is in the next 11 weeks to help everyone make a lot of money. У меня сейчас до конца года одна единственная цель. Это цель помочь всем нашим партнерам заработать достаточное количество или даже больше, чем достаточное количество денежных средств до конца года. És ezért az egyetlen elsődleges célom a felmaradó 11 hétre ebből az évből az, hogy mindent megtegyek annak érdekében, hogy a partnereimnek, tehát nektek a lehető legtöbb pénzt fizessem ki. Now, maybe your goal is to make an extra $500 for Christmas. Возможно, кто-то хочет заработать, например, $500 к Рождеству и к Новому году. Lehet, hogy a te célod mindössze az, hogy extra $5 juss karácsonyig. And of course, this tablet, this is the best there is. И, может быть, просто выиграть планшет. És természetesen ez a táblagép, ez a lehető legjobb ilyen elérhető táblagép jelenleg a piacon. And so it's just a great way for all of us to focus on reaching our goals before the end of 2013. В любом случае, так или иначе, что бы вы ни хотели, вы можете этого достичь до конца года. És ez csak egy extra olyan valami számotokra, amivel az a célom, hogy segítselek benneteket abban, hogy elérjétek az év végéig kitűzött céljaitokat. Because when you finish the year, I want each of you to look back and say, 2013 was a good year. Я хочу, чтобы в конце года вы обернулись, посмотрели на прошедший год и сказали, 2013 год, это был хороший год. Mert azt szeretném elérni, hogyha úgy tudnátok ezt az évet zárni, hogy amikor visszatekintetek rá, akkor úgy érzitek, ez egy valóban sikeres év volt. But the most important thing, we're going to focus on this short-term goal, but what I really want you to understand is you're setting yourself up to make all your dreams come true in 2014. Это можно считать краткосрочной целью, но я хочу, чтобы каждый человек, каждый партнер обязательно поставил себе цель достичь того, чего он желает, и это сбудется.
És bár most erre a rövid távú célra összpontosítunk még, tehát erre az elkövetkezendő 11 hétre, valójában ez az elkövetkezendő 11 hét, ez felkészít benneteket arra, hogy a 2014 egy nagyon sikeres év legyen számotokra. And again, I just want to finish by saying congratulations, Irina. Я хотел закончить сегодняшнюю встречу, еще раз поздравив Ирину Другову. És végezetül csak annyit szeretnék még egyszer mondani, hogy szívből gratulálok Irinának a nyereményhez. All right, thank you. Thanks for letting me join you this morning. Спасибо большое. Köszönöm szépen, és örülök, hogy itt lehet. Bye, everyone. Go here, До свидания.